Sziasztok! Én Bánhalmi Kata vagyok, és ez az Itt vagyok legújabb epizódja. Amikor ezt az adást vesszük fel, 10 nap van hátra a választásokig, egy olyan kampány után, ami gyakorlatilag 2 éve tart megállás nélkül. Akármennyire is érdekel a közélet, szinte nap mint nap azt érzem, hogy a hangulatom és az egészségem rovására megy a politika, mégsem tudok szabadulni tőle. A mai adásban megpróbálunk abban segíteni, hogy épp ésszel átvészeld a következő heteket és hónapokat. Mai vendégem Szilágyi Tamás, pszichológus, és a témánk a közéleti stressz. Tartsatok velünk! Ez az Itt vagyok, élet és egészség podcast Bánhalmi Katával. Szia Tamás, nagyon köszi, hogy itt vagy. Ki kellett találnom egy témát, hogy meghívhassalak vendégül ebbe az adásba. Köszönöm szépen a meghívást, és hát kicsit fura, hogy már mi milleniálok csak ilyen podcast körülmények között tudunk találkozni, hogy beszélgessünk egymással, de a téma ennek adott. is megvan a varázsa. Meg, igen, és a témánk az eléggé forró és aktuális, a közéleti stressz, ami gyakorlatilag mindannyiunkat nyom. Engem kikészítenek a hírek, és az a politikai ilyen közéleti nyomás, ami körbevesz minket egyre erőteljesebben, és amikor ez az adás kijön, akkor gyakorlatilag egy pár nap lesz már csak a választásokig. Pszichológiailag miről van itt szó? Erre, ami most történik, egyébként van egy szakkifejezés, amit úgy hívnak, hogy választási stressz zavar, angolul election stress disorder. Alapból ez így a hivatalos diagnózisok közé nem sorolható be, de mostanában ezt így hívják. Ez alapvetően egy szociopolitikai típusú stressz, és viszonylag megmagyarázható azokkal a meggyőzés technikai elemekkel, meg azokkal a tendenciákkal, amik ilyenkor a médiában megjelennek, hogy miért érezzük magunkat így. Mely részeit tartod így a magyar közéletnek, vagy általánosságban a közéletnek a legkárosabbnak? Nem tudom, hogy ezt le lehet-e szűkíteni a magyar közéletre, de ugye talán azt mondanám, hogy egy olyan rendszer alakult ki, ami egy ilyen populisztikus kommunikációs stílusra építi a saját meggyőzését. Ez a populisztikus stílus, ez gyakorlatilag azt jelenti, hogy van egy külső veszélyforrás, ami a te törzseden kívül van, tehát egy outgroup, ő veszélyezteti a te létezésedet, és akkor én az in-groupnak a vezetője, pedig megvédelek téged ettől a külső veszélyforrástól. És ez egy nagyon-nagyon erős meggyőzés technika, tehát egy olyan világban, ahol azt mondjuk, hogy így nincsenek morális szabályok, egy olyan világban ez nagyon erős. De mondjuk a pszichológiai szempontból ez kicsit olyan, mint a kemoterápia. Hogy szeretnél valamit elérni, csinálsz vele egy csomó más mellékhatást, de eléred a célodat. És a populizmus is eléri a célját, mert meggyőz téged valamiről, viszont közben ennek a mellékhatása az lesz, hogy beszűkít téged. Tehát visszaregresszáltat egy ilyen törzsi identitásba, ahol ugye in-group van, meg out-group, mi vagyunk, meg ők vannak. És kicsit egy játékelméleti zsákutcába csöppenünk bele, ahol ha az egyik fél használ egy ilyen jellegű kommunikációs fegyvert, akkor a másik fél kényszerítve érezheti magát arra, hogy a már ebbe a törzsi szintben leregresszálódott emberek felé ugyanebben a stílusban kommunikáljon. Tehát itt ezt most úgy érted, hogy a politikai szereplők kényszerítik egymást ebbe, aminek aztán a nap végén a következményeit éljük? Populizmus ellen populizmussal harcolunk. Tehát amíg a kormánypártnak a kommunikációja az, hogy az outgroup az egy brüsszeli nyomás az ország felé, és mi attól védjük meg magunkat, addig a legerősebb ellenzéki pártnak, a Tiszának a kommunikációja az, hogy az outgroup, ez a gonosz bagázs a Tisza és a NER, vagy a Fidesz és a NER, és mi az in-groupban pedig ettől fogjuk megvédeni a népet. Mind a kettő haragot és gyűlöletet és ellenérzést fog kelteni az outgrouppal szemben. És ugye
Most van Buthának egy mondása, ami sokszor eszembe jut, az az, hogy gyűlöletet nem lehet megszüntetni gyűlölettel. Hogy a gyűlöletet csak a szeretet szüntetheti meg. És sajnos most sokszor azt érzem, hogy mind a kettő oldal rengeteg haragot és ellenérzést érez a másikkal szemben. Jelenleg ott vagyunk, hogy az ország fele, mindegy, hogy melyik fele, a másik felét egy mentális és morális szemétnek tartja. Egy hulladéknak. És mára ez már nem csak a plakátokon jön velünk szembe, hanem hát hogyha itt az elmúlt heteket végignézzük, hogy mi az, ami így a social médiából ömlik, gyakorlatilag percenként történik valami, és ráadásul olyan dolgok, ami, mint a legdurvább akciófilmben lennénk, és ez egy ilyen folyamatos készenléti állapotot nem azt mondom, hogy követel meg, mert nem követeli meg, hanem egyszerűen az ember folyamatos készenlétben figyeli, hogy a következő percben mi fog történni. Igen. Ugye úgy hívják ezt, hogy affektív polarizáció, ami azt jelenti, hogy úgy polarizál téged, hogy a negatív érzelmet is társítunk a másik csoporttal szemben. És ami érdekes, hogy ugye nekünk van kettőféle berendezkedésünk. Az egyik az egy discovery mód, felfedező mód, amikor te a külvilágot az alapján pásztázott, hogy milyen lehetőségek vannak benne. Ez az embereknek és mondjuk a csúcsragadozóknak egy ilyen alapállapota. És van egy defense mód, egy védekező üzemmód, ami pedig arról szól, hogy te az alapján pásztázod a környezetedet, hogy milyen veszélyforrások vannak a környezetedben. Ez egy kicsit olyasmi, mint ez a fight, flight or freeze. Erről biztos hallottál már. És az van, hogy ennek a kommunikációs stílusnak, ennek a meggyőzés technikának a hatására mi egy ilyen permanens védekező üzemmódba megyünk bele, mint emberiség, ami ugye egy szimpatikus idegrendszeri túlsúly, és elkezded mindenben a veszélyforrást látni. Ami nem csoda, hiszen jelenleg neked az ország fele az outgroup. Bárkivel találkozol, az lehet, hogy az ellenséged. Mert egyébként, hogyha kiderül, hogy ő nem arra a pártra szavaz, akkor ti mind a ketten morális és szellemi hulladéknak tartjátok a másikat azonnali hatállyal. Megbélyegzi az egész kapcsolatot köztetek. Én is hallottam ilyen visszajelzést baráti körből, hogy amikor megnyilvánultam ezzel kapcsolatban, akkor az ott egy picit úgy megváltoztatta a mi kapcsolatunkat egymással. Ez annyira érdekes, és talán itt a lényeg, az egyik fő lényeg az a kapcsolat lesz, de erről, amit mondtál, eszembe jut, hogy nagyon sok olyan posztot is olvastam az elmúlt időszakban ismerősöktől, hogy hogy én így nem politizálok, meg úgy nem politizálok, mert az emberi kapcsolat mennyivel fontosabb annál, mint hogy mi beleálljunk ilyen vitákba, és én ettől mindig így rosszul leszek, mert valahol azt egyáltalán nem tartom egy jó megoldásnak, hogy az értékeink, amik mellett kiállunk egy ilyen helyzetben jó esetben, azokat nem tudom, le kéne halkítani, vagy így el kéne maszatolni a dolgokat annak érdekében, hogy csak így gond ne legyen, mert ez biztos, hogy nem vezet előre. Magamban arra jutottam, hogy sokkal inkább meg kellene tanulni emberi módon és előremutatóan kommunikálni erről, vagy kialakítani egy olyan kultúrát, amiben nem, amit te mondtál, hogy instant gyűlölünk valakit, mert ő mást képvisel, amit azért hozzáteszem, hogy nagyon nehéz a jelenlegi magyar helyzetben nem iszonyatos ellenérzést érezni sok esetben, amikor valaki kifejti a véleményét arról, hogy mondjuk a jelenlegi rendszer az miért van rendben úgy, ahogy van. Behoznék még egy másik szakkifejezést, amit úgy neveznek, hogy zéró összegű játék, vagy zero sum game. Ami azt jelenti, hogy az egyik fél amennyivel nyer, annyival veszít a másik. Tehát, hogy a másik győzelme és a győzelmének az intenzitása az magával vonja az én verességemet és annak a verességemnek az intenzitását. Tehát az, hogy a másik fél győz, az lerombolja az én önbecsülésemet és az én értékességemet. És itt most egy ilyen mérsékelten provokatív kérdést visszatennék a te irányodba, hogy mennyire érzed azt, hogy te el fogod tudni fogadni az eredményt április 12-én, legyen az akármi is. El tudod fogadni azt, hogy adott esetben ezt választja az ország?
Ebben most nagyon nehéz belegondolnom. Igen. Tehát azt hiszem, hogy iszonyatosan nehéz lenne, hogyha ez lenne a helyzet, és jelenleg még minden sejtem arra fókuszál, hogy ne ez legyen, és ezt kizárom, mint egy potenciális valóság, de csak azért, hogy a napokat könnyebben vigyem végig. De a kérdésedre ebbe belegondolva válaszolva, valószínűleg, hogyha ez a helyzet, akkor el kell majd fogadnom azt, hogy akkor abból kell valamilyen úton, módon tovább lépni, bármit is jelentsen ez majd az életemre nézve. Ez azért nagyon nehéz, mert ugye a kommunikációnak és a meggyőzés technikának szintén a része az, hogy elhitetik ezekkel a szavazókkal, hogy amennyiben a másik fél nyer, akkor véget ér a világ. Akkor az teljes összeomlás, abszolút katasztrófa. Ez a veszélyeztetettség érzésedet erősíti. És még arra a kérdésedre, hogy miért van az, hogy a választás utolsó időszakában ez ennyire intenzív, arra pedig az a nagyon-nagyon egyszerű válasz van, hogy így nagyjából van egy 1 milliós tábor, akik a bizonytalan vagy pseudovéleménnyel rendelkező választók. Ez alapvetően 2 csoport, mert az egyik nem tudja, hogy mit szeretne, a másik meg úgy érzi, ez a pseudovélemény, úgy érzi, hogy tudja, hogy mit szeretne, de valójában mindig az a véleménye, amit utoljára dominánsan hallott valakitől. Na most ez a csoport az elmúlt 1,5 évben egy ilyen szintű információ túltengésben, mint ami körbevesz minket, amikor azt mondod, hogy a csapból is ez folyik, bárminek utána lehet nézni. Van egy rahedli információ. És ebben az információ túlterheltségben is még mindig bizonytalan. 2 héttel a választás előtt. Szóval most megváltozik a kampány ebben az időszakban, mert mondjuk neked, akinek feltételezem, hogy van egy kialakult véleménye, ezt már nem lehet megváltoztatni a következő 2 hétben. Nem tudom, hogy tudna olyan dolog történni, amivel meg tudnám változtatni a véleményedet, úgyhogy nem is fogok erre pénzt költeni. Vagy kampányt, vagy energiaforrást. Amire én most az erőforrásaimat és a kampányomat fogom fókuszálni, az az, hogy megpróbálom megváltoztatni azokat a billegőket, akik eddig 1,5 év alatt minden információ birtokában is még bizonytalanok. És ezt már nem extra információval fogom én megtenni, mert hogy tök fölösleges. Nincs szükség, nem az a probléma, hogy ő tájékozatlan, hanem az, hogy bizonytalan, mert elveszítette a saját megérzésében és gondolkodásában az ő bizalmát, önbizalmát. Úgyhogy most egy idegrendszer elleni támadást fogok végrehajtani, és olyan zsigeri érzelmeket fogok megtámadni, mint a düh, a harag, vagy a veszélyeztetettség érzés. De hát évek óta ez zajlik, tehát ez nem most kezdődik ebbe az utolsó pár hétben. De most csak is kizárólag erre kell fókuszálni. Tehát, hogy most minden hírnek valamilyen érzelmi rendszeredet kell támadnia, és ez most már nem rólad szól. És ezért javaslom azt az embereknek, hogy ebben az utolsó időszakban, hogyha teheted, akkor próbáld meg magad ettől távol tartani, ha már van kialakult véleményed. Igen, ez lett volna a következő kérdésem, hogy hogyan lehet ebben, tehát hogyan lehet tájékozottnak maradni, de közben nem megőrülni, és olyan történések zajlottak csak az elmúlt pár napban, amiket egyszerűen képtelenség nem követni, mert egyrészt hihetetlen, tényleg döbbenetes, és egyszerre már konkrétan szórakoztató részei is vannak, de az a kevesebb, mert inkább a szomorúság az, ami a legerősebb érzelem bennem, de hogy egyszerűen nem lehet nem követni ezt az egészet. Tehát, hogy amit mondasz, az jól hangzik, hogy kapcsoljuk ki, de szerintem, mint a függők, így ülünk, hogy mi fog történni a következő napon, vagy a következő, nem tudom, órában. Hát itt az van, hogy nem úgy ülünk, mint a függők, hanem, hogy ez konkrétan függőség. Tehát ez olyan jellegű hormonokat szabadít fel benned, olyan dopamin hurokba tudod magadat ezzel beletenni, ami az összes függőségnek egy ilyen alapkövetelménye. Mert ugye a dopamin az nem kielégíthető. Nincs olyan, hogy egy dopamin kitettség esetében te azt érzed, hogy most úgy telítődtem. Hanem az van, hogy folyamatosan kell neked ez a dopamin kitettség, folyamatosan kell az újabb adag, az újabb megrökönyödés, az újabb érzelem, és a való életed az már egy dopamin hiányos állapottá válik, egy kiüresedett állapottá. Szóval itt el kell kezdeni kontrollálni az ingereidet, amik téged érnek, és így tájékozódhatsz, de van egy ilyen fogalom, ami tökre tetszik, hogy aktív kuráció.
Tehát, hogy ne az legyen, hogy rád találnak ezek a dolgok, hanem döntsd el, hogy te milyen forrásokból, hogyan aktívan fogod majd kiszelektálni az információkat, amire szükséged van. De hogy ennek a ilyen radioaktív esőnek, ami az utcán ér, amikor kilépsz, ennek azért próbálj meg ellenállni. Mert ez egy kontrollálatlan inger áradat, és könnyen belecsúszol ebbe a dopamin loop körforgásba, aminek a függője leszel, és ez rossz neked. Én azért képzelem el nehezen, hogy ezt az utolsó napokra kikapcsoljam, mert hogy egészen egyszerűen már olyan, tehát már fizikailag érezhető a nyomás rajtunk. Tehát nekem rengetegen mondják azt így az ismerőseim közül, hogy sokkal rosszabban alszanak, éhesebbek, többet esznek, tehát ilyen snackelgetésekbe jobban belemennek, meg egy csomó olyan stressztünetet hoznak, ami, hogy mondjam, tehát ez a véghajrá. Ugyanakkor nem gondolom, hogy ez a választások végével majd így elvágódik, hanem egy kicsit olyan érzés, mintha ez már úgy az életünk része lenne. Ez a FOMO. Tehát, hogy félsz, hogy kimaradsz valamiből. Félsz, hogy nem vagy elég felkészült állampolgár. Hogyha te kimaradsz egy hírből, és nem tudod, hogy éppen aktuálisan minek van a leleplezése. Már szinte ilyen naptárat lehet vezetni az elmúlt pár hétben, hogy így melyik napon mi az a nagyon domináns információ, amivel éppen így dolgoznunk kell a közbeszédben. És akkor, hogyha te kimaradsz, akkor lemaradsz, akkor nem tudod, hogy éppen akkor miről kell beszélni. Látod ezt a dokumentumfilmet, vagy látod ezt a beszédet, vagy látod ezt a cikket, vagy akármit, és így nem tudom, én most 2 napig a gyerekekkel voltam. És akkor már úgy érzed magad, mint valaki, aki nem törődik az országával. És akkor milyen javaslatod erre? Tehát hogy tudjuk feloldani azt, hogy egyszerre azért tájékozottnak is érezzük magunkat, meg tájékozottak is legyünk, de közben meg elkezdjük kurálni azt, ami ránk ömlik? Van 2 nagyon érzékeny időszaka a napodnak, amikor ezeknek a beáramlása az kifejezetten rossz hatással van rád. Ez az utolsó időszak lefekvés előtt, és a felkelés utáni első időszak. És amit szintén nagyon szeretek, és most nem tudom, most valamiért ilyen reggelen volt, hogy ilyen szakkifejezéseket szeretnék behaingálni, de hogy nagyon tetszik ez a kifejezés, hogy digitális napnyugta. Oh. És ez azt jelenti, hogy te azt mondod, hogy egy bizonyos pontján a napnak te így leteszed ezeket az eszközöket, adott esetben mondjuk a hálószobától a legtávolabbi pontjára a lakásodnak, a töltőre, és onnantól neked digitális napnyugta van. Olvasgathatsz, vagy nézhetsz egy filmet. Az is oké, csak hogy maga ez a social media loop az, amiből ilyenkor már ki kell kerülni. A film is olyan, hogy ugye van ez a kék fény dolog, ami jó lenne, hogyha nem lenne neked ott így alvás előtt. Tehát ha a non plus ultra javaslatomra vagy kíváncsi, akkor olvas. Igen, ezt egy korábbi vendégem, Szász Máté, neurobiológus fejtette ki, hogy amikor nagyon késő estig filmezünk, vagy akciófilmet nézzünk, vagy most ugye a közélet is egy akciófilm, akkor hogyan várhatnánk el magunktól, hogy utána lerakjuk a telefonunkat, és szépen zenbe elalszunk, és kvázi ugyanezt erősítette meg. Van más olyan, ami tehát arra vagyok kíváncsi, hogy ez a kényszer, vagy inkább illúzió, hogy mi tájékozottnak hisszük magunkat ezeknek a tartalmaknak az elfogyasztásától, vagy a hírek napi nyomon követéséről. Erről mit gondolsz? Figyelj, szerintem ez a kontrollvesztett élmény azokra az emberekre, akiknek nagyon-nagyon fontos a mindennap és az állandó kontroll, ez iszonyatosan rossz hatással van. De hogy valamilyen szinten el kell fogadnod azt, hogy mik azok a dolgok az életedben, ami felett van direkt kontrollod, és mi az, ami felett nincs. És ez nagyon rossz, mert sokan vagyunk úgy, hogy mindent szeretnénk kontrollálni. Ugye egy olyan világban, ami már nem hisz semmiben, nem hiszünk Istenben, nem hiszünk az univerzumban, nem hiszünk semmilyen rendszerben, amire mi támaszkodhatnánk. Egy ilyen világban te vagy az egyetlen, aki meghatározhatja, hogy mi történik veled, és egy ilyen világban neked mindent kontrollálnod kell, mert az életed minden területén ott vannak azok a százalékok, ezrelékek, százezrelékek, amik így leselkednek rád a fáról.
hogy ez így ráesett a gyerekedre, ott kitörheti a nyakát, itt én belekerülhetek valami rossz dologba, és nincsen semmilyen szintű bizalmunk, vagy jó érzésünk a véletlenszerű eseményekkel kapcsolatban, pedig ezek elkerülhetetlenek. Szóval azt mondanám neked, hogy fókuszálj azokra a dolgokra, ami felett direkt kontrollod van, és próbáld meg egy picit elengedni azt, ami felett nincs. Van egy ilyen, hogy probléma meg megoldás központú gondolkodás, vagy probléma vagy érzelemfókuszú, tök mindegy. Az a lényeg, hogy te arra fókuszálsz-e, hogy elaboráld a problémát, a rossz dolgot minél jobban, és utána annak az érzelmi részébe te így elmerülj, vagy csak információként tekintesz erre. És azt mondod, hogy nézzük meg, hogy ez az esemény, vagy ez a történés mennyi információval tud szolgálni számomra, és alapvetően a problémá, vagy a problémát csak a megoldás szempontjából fogom kielemezni. Sokszor túl elaboráljuk ezeket a problémákat. Én azt mondanám, hogy szerintem alapvetően nem lehet annyira rossz az életed, mint amennyire mondjuk azt érezheted ebben a helyzetben. A te rossz érzésed, vagy a te bánatod nagy része az egy ilyen szekunder valami. Nézed a vidéken élő embereket, vagy a mély szegénységben élő embereket, és azt gondolod, hogy ezek a történések tök nagy hatással lehetnek mondjuk rájuk. Mert adott esetben ezen múlhat, hogy neki van-e fürdővíze, vagy van-e élelme. Hát vagy van-e mindannyiunknak egészségügye? Igen. De hogy nagyon sok esetben te ennyire direkt módon nem vagy kiszolgáltatva a rendszernek. A Budapesten élő embereknek összemérhetetlenül jobb lehetőségeik vannak, mondjuk, mint a vidéken élő embereknek. És mégis a Budapesten élő emberek vannak a legjobban ráfókuszálva erre, hogy mi kéne, hogy történjen olyan dolgok esetében, ami felett nincs kontrolljuk. És ez azért van, mert félig meddig ezt a fajta ambíciózus kapitalista életet ez a kontroll fogja meghatározni. A kontroll vesztéssel pedig manipulálnak minket különböző gondolatok, meg fogyasztás, meg cselekvés irányába. Ezt így két részre szedném, amit mondtál, mert az egyik oldalról az, hogy én legyen egy figyelmem saját magamon azzal kapcsolatban, hogy én most belecsúsztam ebbe a politikai manipulációba, és én egy ilyen kontrollos állapotba kerültem. Ehhez fel kell ismernem, hogy én hajlamos vagyok belepörgetni magamat a rossz dolgokba, és hogy vegyem ezt észre, hogy ezt abba kell hagynom, mert magammal szúrok ki, hogyha ebbe így hagyom a tudatomat elveszni. A másik oldalról viszont óhatatlanul ott van az, hogy hiába Budapesten sokkal jobb helyzetben vagyunk, mint az ország számos pontján, de hát mégis az emberben van vagy bennem legalábbis van egy mély érzés azzal kapcsolatban, hogy nem tudok csak saját magamon gondolkodni, hanem még mindig próbálom az országot valamilyen egységként is nézni, és ezért ez nem csak a kontroll, hanem a másik részről azért ott van az, hogy van egy valami fajta együttérzés bennem mindenkivel, aki ebben az országban él. De elég neked az, hogy te mindent megtettél, amit tőled telik? Vagy mindenképpen fontos az, hogy akkor és úgy történjen minden, ahogy azt te meghatározod? Nem, elég, amit én megteszek, viszont ugye itt most arról beszélünk, hogy közben azért a nyomás és a stressz és a híreknek a fogyasztása azért az engem is darál, és hatással van gyakorlatilag a hangulatomra is. De akkor mégsem elég. Mert hogyha elég lenne, akkor ebben meg tudnál nyugodni. Azért érzed magad veszélyben, mert nem elég az a gondolat, hogy te mindent megteszel. Ez egyébként teljes egészében a te kontrollod alatt van, hogy te megteszel-e mindent. És ha így van, hogyha ez megnyugtat téged, akkor most nyugodt lennél. Mert azt mondanád, hogy na jó, tehát a tőlem független dolgok befolyásolása miatt azért lehet, vagy nem az, hogy lehet, van rajtam egy szorongás. Azért, mert nem az elégít ki, hogy te mindent megteszel, hanem szeretnéd kontrollálni a végkimenetelt is. Én elég sokáig voltam ilyen pókerjátékosoknak a mentális trénere, és ott erről nagyon sokszor van szó, hogy minden napod tökre különbözik. Van, hogy tök sokat veszítesz,
vagy van, hogy tök sokat nyersz, függetlenül attól, hogy játszol. De alapvetően a játékodnak van egy várható értéke, egy expected value. És az, hogyha te kiteszed magad ezeknek a külső dolgoknak, kiteszed a boldogságodat, vagy az elégedettségedet a külső végeredményeknek, akkor az tönkre fog téged tenni, mert a pókerjáték hasonlóan, mint az élet egy ilyen színuszkörbe alapján történik. Egyszer fent, egyszer lent. Történnek jó dolgok, történnek rossz dolgok. Az élet ilyen. És ha ennek te kiadod a boldogságot kulcsát, akkor te folyamatosan boldog és boldogtalan leszel. Hogyha meg tudsz azzal elégedni, hogy a nap végén megkérdezed magadtól, hogy kihoztam magamból a maximumot, megtettem, amit tőlem telik, jól játszottam, törekedtem arra, hogy jól játszom, és függetlenül attól, hogy végül mi volt az eredmény, téged ez meg tud nyugtatni és elégedetté tud tenni, akkor stabilizálni tudod a lelki állapotodat. Azért vagyunk most destabilizálva, mert nagyon sok dolog kiesik a kontrollunk közül. Egy olyan hasonlatot, vagy példát tudok hozni ezzel szemben, vagy kíváncsi vagyok a véleményedre, hogyha mondjuk egy nagy vállalatban vagyok, és ott a vezetés toxikus, és elképesztően rossz hatással van a cég egészére, akkor ott a munkavállaló biztos, hogy ennek a következményeit vinni fogja, hiszen egy olyan vezető alatt van, akinek semmivel nem tud azonosulni, és aki elképesztően negatívan befolyásolja az ő létezését. Itt jelen helyzetben ugye van egy választás, most gyakorlatilag azért elég sokan valami ellen választanak, és nagyon sokan vannak úgy, hogy mondjam, hogyha a vezető olyan lesz, akivel semmilyen szinten nem tudnak azonosulni, abban a helyzetben csak azt tud kialakulni, hogy te egy olyan vállalatban vagy, ahol nem tudsz azonosulni a vezetővel. Ezt negativity biasnek nevezik, ezt a jelenséget, ami miatt mi valami ellen választunk, és nem valami mellett, és ennek az a nagyon-nagyon egyszerű magyarázata, hogy a negatív érzelmekre sokkal jobban reagálunk, mint a pozitív érzelmekre. Ezért a kampány alapvetően a negatív érzelmeket fogja meghozni, hogy a másik miért rossz. És tök érdekes, hogy ennyi mindennel, ennyi információval, ami körbevesz minket, milyen iszonyatosan keveset tudunk azokról a konkrét kampánytervekről, amikkel ezek a pártok rendelkeznek. De hogy konkrétan egyébként te mit szeretnél csinálni, és miért lenne jó, és most ne arról beszéljünk, hogy azért lenne jó, mert nem lenne sokkal rosszabb, hanem hogy konkrétan mi az, amit így a nulla pont fölött te így tudnál hozni. Erről annyira keveset beszélünk, és lehet erre azt mondani, hogy hát ott van a kampány, vagy ott van a program, el lehet olvasni, meg bele lehet nézni, de hogy nem költünk erre semmilyen erőforrás, meg energiát, hogy ezekről a pozitív dolgokról tájékoztassuk egymást, mert ott van ez a negativity bias, hogy sokkal jobban reagál mindenki a negatív érzelmekre, és neked minden kampányforintodat meg kell próbálni effektíven elkölteni. Igen, csak hogy én, bocsánat, ezt a példát, ezt a multis példát arra hoztam be, hogy te azt mondtad, hogy én tudom magamat függetleníteni, a boldogságomat tudom függetleníteni attól, hogy milyen rendszerben vagyok, és milyen vezető alatt vagyok, és hogy én szerintem ez nincs így. Van lehetőséged változtatni ezen a helyzeten, hogyha te ennek a multinak a dolgozója vagy? Április 12-én mindannyiunknak van, de ez az egyéni felelősségünk, ugye, és azon túl nem tudjuk befolyásolni, hogy a másokat. De nem tudsz változtatni ezen a helyzeten, mert azt nem te fogod csinálni, hanem ez egy kollektív akció lesz. Te csak meg tudod tenni, ami tőled telik. És a multis helyzet ebben annyiban különbözik, hogy nem feltétlenül vagy ilyen szinten egy multihoz oda kapcsolva. Tehát, hogy nem az van, hogy te mindenképpen ennél a multinál kell, hogy dolgozz, hanem változtathatsz ezen az életeden. És akkor fölteheted magadnak a kérdést, hogy nagyon fontos nekem, hogy itt maradjak ennél a cégnél, mert akkor ebben az esetben én mindent megtettem. A saját boldogságomért, mert ugye azért vagy felelős. Hogyha nem annyira fontos, akkor pedig lehet, hogy magam ellen vagyok azért, mert ennél a multinál dolgozok. És itt van egy hatalmas különbség, hogy az ország esetében ez tökre más. Mert hogy ez az otthonod. És én laktam már 5 Magyarországtól eltérő helyen, olyan közepesen húzamosabb ideig, és mindig visszatértem. Mert hogy nem azért, mert itt a legjobbak az emberek, vagy nem azért, mert itt a legmagasabb szintű a kultúra, vagy itt a legjobbak a lehetőségek, hanem mert itt úgy otthon érzem magam.
Itt van a családom, meg itt vannak azok a barátaim, meg azok az emberek, akiknek, hogyha mondok egy 20 évvel ezelőtti sztorit, tehát mondjuk azt mondom neked, hogy én a kis tehén ülök a fa tetején, lábamat lógatom, akkor eszedbe jut, hogy basszus, ez 20 évvel ezelőtt volt egy Sziget-fesztiválos reklám. Ilyen jellegű dolgok nincsenek külföldön, nincs meg ez a sztori. Nem tudsz reklámszlogeneket vagy epizódrészeket elmesélni másoknak, és kapcsolódni hozzájuk. És azt gondolod, hogy ez nem annyira nagyon fontos, de hogy ez elképesztően fontos. És emiatt mi relatíve ehhez a multihoz hozzá vagyunk kapcsolva. Mi ebben az országban fogunk élni, és mi itt fogunk lakni. Innentől kezdve neked beszűkül egy kicsit a lehetőségeidnek a köre. És nyugtasson meg az, hogy alapvetően az emberi kognitív struktúrának, tehát az, hogy mi milyen komplexitásban látjuk a világot, van egy evolúciója. Erre is vonatkozik a következő kérdésem, mert ezt egy kicsit kinyitottuk a beszélgetésünk előtt. Társadalmilag ma ez a közéleti stressz nagyobb probléma, mint korábban volt? És hogyha igen, akkor miért? Általában akkor nagy a stressz, amikor ilyen kognitív strukturális ugrásban vagyunk. Mit jelent az, mert ezt lehet, hogy sokan nem tudják a hallgatóink közül, hogy kognitív strukturális ugrás? Tehát ugyanúgy működik a társadalom, mint ahogy működik egy felnövő gyermek. Hogy van egy komplexitás, amiben ő látja a világot, és ahogy fejlődik az idegrendszere, ez egyre komplexebb lesz. Amikor megszületik egy gyerek, nem tud különbséget tenni a külvilág és saját maga között. Ahogy nő föl, ez így megváltozik. Utána van egy olyan szakasz, amikor mindent a saját nézőpontjából lát. Utána ez is megváltozik, és megtanulunk mentalizálni, a másik ember szemszögébe helyezni magunkat. És így tovább, és így tovább. A kamaszkor, a fiatal felnőttkor, stb. Hogy ami nagyon-nagyon érdekes, az az, hogy civilizációs szinten is ugyanezeket a strukturális ugrásokat mi meg tudtuk figyelni. De van az a korszak például, amit misztikus korszaknak neveznek, ami egy gyerek esetében az az időszak még a kamaszkor előtt, amikor hisz ilyen misztikus lényekben, mint mondjuk a fogtündér vagy a télapó, és ez a dolog így megtörik. És alapvetően teret ad egy racionális időszaknak, egy racionális korszaknak. És a civilizáció esetében is volt egy ilyen jellegű törés a misztikus, etnocentrikus beállítódásból, tehát a nagyon durván vallási és törzsi alapú gondolkodásmódból a racionalitás irányába. És ott egy ilyen fejlődési ugrás, tehát amikor elérte azt a küszöböt a világ, azt a kritikus pontot, hogy többségben lettek azok az emberek, akik elkezdtek így gondolkodni, akkor volt egy tudományos forradalom, a felvilágosodás a 18. században, és akkor volt a francia forradalom ebben az időszakban, és eltöröltük a rabszolgaságot, amik olyan dolgok voltak, amik előtte tök normálisak voltak. De akkor átbukott ez. És akkor ugye, akik a francia király jobb oldalán ültek, azok lettek a jobboldaliak, a konzervatív nézőpont, ami akkor ugye ez a misztikus, etnocentrikus nézőpont, és a bal oldalára ültek a progresszív gondolkodók, akik pedig már ugye a liberty kifejezésből liberális gondolkodók lettek, tehát a szabadság lett az ő egyik legfontosabb gondolati alapjuk. Na és most az 1960-as évektől felütötte a fejét a következő szint, amit már mondjuk, hogyha az egyénhez hasonlítunk, akkor a fiatal felnőtt korhoz tudjuk hasonlítani. Tehát kilép az emberiség a kamaszkorból, az emberi civilizáció kilép a kamaszkorból, és az 1960-as években megjelenik a plurális posztmodern gondolkodás, ami már a szabadság kárára szeretné behozni a következő értéket, ami az egyenlőség. És azt mondjuk, hogy igen, ez egy tök jó gondolat, hogy mindenki egyenlő eséllyel induljon egy versenyen, de vannak olyan versenyek, amik nagyon-nagyon egyoldalúak lesznek, hogyha mindenki egyenlő eséllyel indul. És ez rossz a társadalomnak. Úgyhogy próbáljuk meg egy kicsit balanszolni ezt,
azzal, hogy segítünk lemaradó csoportokat, vagy segítünk lemaradó embereket, mert mint hogy mondhatná azt Usain Bolt neked, hogy hát figyelj, te is elmehetsz edzeni a pályára, és lenyomhatsz engem, te meg mondhatod rá, hogy jó, de hát én meg nő vagyok, és ő meg mondhatja azt, hogy jó, hát engem meg nem érdekel, mindenki egyenlő. És akkor ez egy picit ez az ilyen equal opportunity versus equal outcome szemlélet. És akkor ezt hoztuk be. Ez az, amit egy picit még abszolutisztikusan értelmezünk a modern korban, és ennek van egy csomó negatív hatása, de alapvetően mondjuk a 60-as évektől mostanáig ennek a plurális gondolkodásmódnak a százalékos megjelenése az pár százalékról majdnem 30%-ra ugrott. Ez mit jelentett a politikai gondolkodás, a közéleti? Társadalomban, amit most modern liberális gondolkodásnak tartunk, tehát ez is változik, mert az a fajta liberális, ami a francia forradalom után volt a progresszív, az most már inkább egy új jobboldali gondolkodásmód, és a modern liberális, vagy a posztmodern liberális, az ez a fajta baloldali gondolkodás, az egyenlőség alapú. Tehát például az, hogy ha mondjuk Németország jobban termel, és neki több pénze van, akkor olyan országnak ő a profitjából ad, mint mondjuk Magyarország, hogy akkor itt építsünk iskolákat, ahelyett, hogy azt mondaná, hogy hát akkor dolgozzatok meg érte ti is. És ez lenne egy picit a magyar vidéknek is a felszabadítása, hogy mondjuk Budapest azt mondja, hogy nem az, hogy fel lehet költözni, meg hogy lehet jobban csinálni, hanem az, hogy ja, mi ebben jobbak vagyunk, jobbak a lehetőségek, jobban együtt vagyunk, de tökre elfogadjuk, hogy ti nem szeretnétek fölköltözni, és szeretnétek ott egy normális életet élni, úgy, hogy akkor mi több adót fizetünk, vagy akkor adunk. Tehát ez egy kicsit már ez a több kulcsos adó, ilyesmi szemlélet. És itt most már 30%-ánál tartunk a társadalomnak. Tehát van egyfajta ilyen kognitív strukturális evolúció. És a következő szakasz, és az lesz majd az élet felnőttkor, és ez lesz majd az, ami szerintem nagyon-nagyon izgalmas lesz az emberiség életében, az az úgynevezett integrált szakasz, ami azt mondja, hogy minden korábbi struktúrának vannak jó és rossz pontjai. Én ezt már egy objektíven nézem. Mindig szubjektum az, amiben te vagy, ami az abszolút igazság, és objektum az, amire te rá tudsz tekinteni külső szemlélőként. Most már objektíven nézem a klasszikus, konzervatív hozzáállást, a modern liberálisat és a posztmodern plurális hozzáállást is. Mindegyiknek megvan az előnye, megvan a hátránya, mert tök jó színesíteni a társadalmat, de hogyha nem hozok szabályokat, akkor ebből problémák lesznek, tehát itt igaza van a konzervatívabbnak is valamilyen szinten, és igaza van azoknak is, akik szeretnének egyenlőséget, de egy csomó helyzetben ez rossz. Lásd, éppen egy holdponton átbukó kapitalizmusban vagyunk. Tehát, hogy ez a rendszer kezd átbukni azon a szinten, ami még működőképes. Tehát emberek trillió dolláros vagyonra tesznek szert az egyenlőség nevében, amire, és nem fizetnek adót sem mondjuk Amerikában, ami nagyon erre ment rá. És akkor mondhatjuk azt, hogy igen, ennek megvannak az előnyei, de ez így nem annyira jó társadalmi szempontból. Ennek mi a lecsapódása az egyénen? Ez a forrongó állapot. Tehát ez a francia forradalomhoz hasonló ilyen forrongó állapot, az abszolút összetűzés az emberi nézetek között, egy fejlődési ugrás az emberiség történetében. És a gyereknél is ez van, hogy sír 2 héten keresztül, nem tudjuk, hogy mi a baja, és akkor rájössz, hogy ja, ez egy ilyen fejlődési ugrás volt, és utána egyszer csak föláll, vagy elkezd beszélni, vagy sokkal komplexebben gondolkodik, vagy mit tudom én, valami új dolgot csinál, fejlődik ez. És ez egy stresszes állapot. Nagyon kimerültnek érezzük magunkat, meg energiátlannak, meg néha apatikusnak, mert változik a kogníciónk. És ezt időben hogyan kell elképzelni szerinted? Ez gyorsul. Tehát az első szakaszok 100 000 éves intervallumban voltak az emberi civilizációban. Ez, ami most van, ez 100 000 évig, ez egy kicsit erős lenne. Ez egy picit erős lenne, de tökre fölgyorsult. Tehát ilyen jellegű, ilyen exponenciális jellegű ez az egész. Ezt csak amiatt kérdezem, mert valahogy azért mégiscsak ugye egy
életről és egészségről szóló beszélgetésben vagyunk, és muszáj lehoznunk ezt arra a szintre, hogy megértsük. Egyrészt azt hiszem, hogy ebből értem, hogy ez is egy magyarázat arra, hogy ez a kollektív feszült állapot van, csak ebben valamilyen viszonyítási pontot kellene találnunk ahhoz, hogy legyen valami kapaszkodó, lehető belső, ami ezen egy kicsit segít máshogyan gondolkodni, hiszen az érzéseink azáltal fognak megváltozni ezzel az egésszel kapcsolatban, hogyha elkezdünk máshogyan gondolkodni róla. A mi gyerekeink már könnyen lehet, hogy egy integrált korszakában fognak tudni élni az emberiségnek, hogyha ez így elég. Azért, hogy ennyire fölgyorsult ez a dolog. De mi most egy ilyen átmeneti időszakban vagyunk, az összes kellemetlenségével, meg az összes pozitívumával együtt. Ezt nem fogod tudni megváltoztatni, az emberiség változik, ez egy csomó stresszel és haraggal és összetűzéssel jár, ezen nem tudunk változtatni, ez mindenképpen egy krízis lesz, egy identitáskrízis, normatív krízis, tehát hogy normális, hogy krízisben vagyunk. Mit tegyünk annak érdekében, hogy ez ne menjen a kapcsolataink rovására? Fókuszáljunk a kapcsolatainkra, mert ezek azok a dolgok, amik a víz felszíne fölött tartanak minket, és ezek azok a dolgok, amik felett kontrollunk van, hogyha szeretnéd a kontrollt. De alapvetően a boldogság egy tök egyszerű és olcsó dolog. Meghívsz valakit kávézni, vagy nézd meg ezt a podcastet, hogy ott vagyunk egy tök kellemetlen helyzetbe, és te mégis úgy érzed, hogy 30 percnyi beszélgetés föl tud téged tölteni egy kicsit mentálisan. Ilyen olcsó lenne a boldogság, ilyen egyszerű lenne a boldogság. Miért nem akarunk akkor ebből többet? A fókuszáljunk a kapcsolatainkra, azt egy kicsit bontsuk ki, mert ugye most azért az a helyzet, hogy vannak olyan kapcsolataink, akikkel hasonlóan gondolkozunk, és vannak olyanok, akikkel teljesen ellentétesen gondolkozunk, és néha össze vagyunk zárva. Vagy néha az a helyzet, hogy akár családon belül, vagy barátságokon belül töréspontot tud okozni a politikai nézeteltérés. Erre neked mi a javaslatod? Kicsit hasonlít ez az egész dolog ahhoz, mint mondjuk, ami az embernek a saját családjával a konfliktusa. Ugye a pszichológiai praxisomban sokszor jelenik meg ez. Egyet nem értés fiú és a szülei között, egyet nem értés a lány és a családja között, konfliktus az anyámmal, konfliktus az apámmal, és nem tudom vele teljesen megszakítani a kapcsolatot, de mégis úgy érzem, hogy egyszerre szeretem, meg egyszerre nem annyira szeretem, és hogy mit kezdjünk ezzel a dologgal. Vannak szétszakíthatatlan kötelékek, és ilyen például ez a család. És azt mondom, hogy próbálj meg határt húzni, minél elfogadóbb lenni. De ismerd fel azt a pontot, amikor te érzelmileg ebbe belekezdesz vonódni, és igenis mondhatod azt egy kapcsolatban, hogy figyelj, most szerintem ebbe a politika dologban nem menjünk bele, mert nagyon másképpen gondolkodunk erről. És így ennek nem lehet jó vége. Tehát te se szeretnéd meghallgatni az én gondolataimat, meg én úgy érzem, hogy lehet, hogy nekem is kellemetlenek lennének a te gondolataim. De ha már csak a te oldaladon megvan ez, vagy csak az én oldalamon megvan ez, hogy engem frusztrál, akkor már ennek semmi értelme nincsen. Igen, de ezért sok esetben ezek olyan, nem tudom, ilyen értékrendi vagy gondolkodásbéli különbségek, amikben viszont nem lehet ennyire finoman ellavírozni, hanem azért van az a helyzet, és egy családi kapcsolaton belül is van az a helyzet, hogy ki kell állnod önmagadért, és hogyha kell a saját egészséged érdekében, meg kell szakítanod a kapcsolatot. Így van. Nem fogsz tudni mindenkivel jóba lenni. Ez nem egy olyan világ. És szerintem ez azért fontos, mert amit mondtam neked példát, hogy most sok helyről jön ez a inkább nem beszélek a politikáról, hogy ne menjen a kapcsolat rovására, ez nem tűnik egy jó útnak, mert gyakorlatilag a szőnyeg alá söprünk nagyon komoly kérdéseket, amik valami fajta béke érdekében. Miért akarsz ennyi mély kapcsolatot? Nem, most nem az, hogy mély kapcsolatot akarsz, hanem hol van az a határ, ahol elfogadó vagy, és hol van az, amikor viszont beleállsz abba, ami a véleményed, és amiről azt gondolom, hogy a mostani helyzetben nem lehet nem beleállni. Hát ez az, hogy különbséget kell tennünk mély és érzelmi kölcsönösségen alapuló kapcsolatok, és nem azok között. És fókuszálj azokra a kapcsolatokra, amik mélyek és érzelmi kölcsönösségen alapulnak. És hogyha szerencséd van, akkor van pár ilyen ember az életedbe, tölts velük még több időt. Elkezdtük elcserélni mennyiségre a minőséget. Erre sarkal minket a social media, hogy így úgy érzed, hogyha nincs 1000 darab ismerősöd a Facebookon, akkor
a te szociális hálód az egy ilyen alacsony szintű, alsóbrendű szociális háló. Igen, csak emellett, mert ebben nagyon egyetértek veled, és iszonyatosan fontosnak is tartom, csak közben magamon is érzem, hogy sok helyzetben nem lehet csendben maradni. És például én most látok egy olyan jelenséget, amit eddig nem láttam, hogy olyan nem is feltétlenül közéleti szereplők, hanem inkább ismertebb emberek, különböző területeken ismertebb emberek, most először, úgy eddig soha nem tették, beleállnak a politikai nézetükbe. És ez valahol, ebben van egy ilyen felszabadító érzés, meg egy ilyen inspiráló érzés is, hogy beleállnak annak érdekében, hogy hassanak másokra, és nem azt választják, hogy nem tudom én, csak függönyökkel foglalkozom, és akkor én csak függönyökről fogok posztolni, és nem fogok beleállni egy ilyen témába. Ugye, ami ez a strukturális evolúció szempontjából egy fontos információ lehet neked, hogy mivel ez történik, és az emberek mennek a komplexitás irányába, ezek a dolgok mindenképpen meg fognak történni. Tehát ne gondold azt, hogy abban az esetben, hogyha mondjuk egy ilyen komplexitásban egy törzsi berendezkedésű vezetés mondjuk megmarad, akkor, és mondjuk a rendszert bebetonozza, akkor ez örökre fönn fog maradni. Mert hogy nem maradnak ezek a dolgok fönt, hiszen az emberi kognitív evolúció az roham léptekben megy előre. És 1-2-4 éves ciklus alatt felnövő új fiatalság, kieső idős generáció hatalmas változásokat tud okozni. Nézd meg most a 4 évvel ezelőtti helyzetet. És itt tudom, hogy mi is teszünk egy csomó mindent ennek az érdekében, de valahogy a mostani fiatal generáció, mintha sokkal kevésbé lenne vevő ezekre a fajta ilyen manipulációkra. Ők már egy olyan világban éltek, vagy egy olyan világban nőttek föl, ahol ez a fajta ilyen manipuláció, meg ilyen álhír, meg ilyesmi, ez teljesen természetes. Sőt. És emiatt kialakítottak egy kritikus érzéket ezzel kapcsolatban. Azért veszik föl a nagyszüleiknek a ruháját, meg öltözködnek ilyen, sokszor ilyen antidivat-szerűen, mert ellenállnak annak, hogy őket így befolyásolják. Nem szeretnének. Tehát, hogy a világban most rengeteg influencer van, és az emberek pedig nem szeretnének influenzálódni. Tehát, hogy egyre kevésbé szeretnénk befolyásolva lenni, és egyre több befolyásoló ember szeretne lenni. Szóval ez jó, ami megtörténik, de ne gondold azt, hogy katasztrófa, hogyha még nem bukott át. Tehát ezzel tulajdonképpen te azt mondod, hogy bármi is legyen a 12. választásoknak az eredménye, tehát egy olyan folyamatok történnek, olyan kollektív evolúció történik, ami ezt nem fogja, tehát ki fogja dolgozni magát bizonyos irányokba? Figyelj, lehet, hogy van egy 6 éves gyereked, és így baromira szeretnéd mondjuk megnézni a mostani Oscar-díjas filmet, a egyik csata a másik utánt, de nem fogod tudni megnézni a 6 éves gyerekeddel, mert nem áll rá idegrendszerileg készen. Most így dönthetsz úgy, hogy ezente így halálra irritálod magad, vagy mondhatod azt, hogy oké, akkor én megnézem egyedül, és akkor vele megosztom ezt az élményt később. Szerintem a józanész határain belül a végső döntés le fogja képezni a jelenlegi magyarországi többségnek az akaratát, hogyha azt gondoljuk, hogy ugye nincs ez az egész szétmanipulálva, akkor alapvetően a választásoknak normális esetben az eredménye az a népen belüli többségnek az akaratát fogja jelképezni, és ezt valamilyen szinten mind a két félnek el kell fogadnia. Én a magam részéről tudnék olyat mondani, amilyen jövőben én jobban élnék? Tudnék. Nekem van egy választásom, ami szerintem jobb az országnak. Nekem van egy gondolatom még arról is, hogy mi lenne még jobb az országnak, hogyha én alapítanék pártot, akkor én mit csinálnék. De ezeknek nem biztos, hogy most van itt az ideje. Én szurkolok, hogy mindenki megtalálja a saját számítását ebben, és egyáltalán nem szeretném, hogy azt érezd, hogy én ezzel kapcsolatban pártatlan vagyok, de hogy azt kérdezted, hogy hogyan ne készüljünk idegileg ki
ettől a dologtól, és erre az a válaszom, hogy törekedj arra, hogy minél elfogadóbb legyél ezzel kapcsolatban, fókuszálj arra, hogy a te erőfeszítéseidet honoráld saját magad számára, és értékeld saját magad számára, illetve nekem a 4 éves gyerekemmel való játék a szőnyegen, az rohadtul ugyanolyan lesz. Bárki lesz kormányon. És ezek tök boldog pillanatok tudnak lenni. Én nem adom oda a boldogságom kulcsát 100%-ban ennek a döntésnek. Próbálom elhitetni magammal, hogy én meg fogom találni a saját utamat ebben a társadalomban, ebben a városban, ebben az országban, akkor is, ha ez történik, meg akkor is, hogyha az történik. Az egyik a preferenciám, a másik kevésbé a preferenciám, de nincs más választásod. Vannak ilyen érési folyamatok, amiknek végbe kell mennie. És lehet, hogy te most úgy érzed magad, mint valaki, aki egy hatalmas csarnokban fölébred, körbenéz, és még mindenki alszik körülötte, vagy még csak páran pislogtok. Ez egy tök természetes része ennek a dolognak. Tehát, hogy vannak emberek, akik hamarabb jutnak el a következő szintre. Már az integrált típusú szemléletnek is van egy pár százalékos megjelenése a társadalomban, ami egy tök érett gondolkodás, egy baromi érett gondolkodás. Ez a csúcsa a kognitív evolúciónknak, legalábbis jelenleg azt gondoljuk, hogy ez a csúcsa. És ez is el fog majd terjedni. Megyünk erre, és ez egy baromi jó hír. Szeretném, hogy ez nagyon-nagyon fontos, és baromi jó hírként kezeld, hogy folytatódik az emberiség kognitív evolúciója, és gőzerővel megyünk előre. Tehát, hogy egy generáción belül teljes strukturális átértelmezése lehet a dolgoknak. Nézd csak meg a Z-generációt, aki behozta a munkahelyi környezetbe azt, hogy ő megbecsülve szeretné érezni magát, és értékesnek szeretné érezni magát. Ez olyan, ami a mi fiatalságunkban egy elképzelhetetlen dolog volt, hogy neked ilyen igényeid legyenek, hát már az anyagiakról se lehetett beszélni, hogy egyáltalán meg tudjak élni a fizetésemről. Nem, hogy az, hogy én már jó fizetést kapok, vagy relatíve jó fizetést kapok, és én még azért verem ki a balhét, mert hogy nem érzem magam elég értékesnek ennél a cégnél, pedig ez a Maslow szükséglet piramisnál egy következő szint. És ezt egy generáción belül el tudtuk érni egy olyan kritikus tömeggel, amivel a mai napig nem tud mit kezdeni a milleniál meg az X generációs munkaadó. Nem tudunk, mert ez nem így volt a mi fiatalságunkban. Mit fog hozni az utáni generáció, az alfa generáció? Lehet, hogy 2 fogunk lépni. Nagyon bízom benne, hogy ezzel a rövid beszélgetéssel fogunk tudni az utolsó napokban és a következő hetekben, hónapokban segíteni azoknak, akik meghallgattak minket. Nagyon köszönöm, Tamás, hogy itt voltál. Köszönöm a meghívást. A nézőinknek és a hallgatóinknak pedig köszönöm a figyelmet. Az Itt vagyok egy hét múlva folytatódik. Addig is ne felejtsetek el feliratkozni a YouTube csatornánkra, és kövessetek be minket a social media felületeinken. Sziasztok! Ez az Itt vagyok, élet és egészség podcast Bánhalmi Katával.